A projekt az Európai Unió támogatásával, az Európai Szociális Alap társfinanszírozásával valósul meg. Támop 2.2.309.1.2009.0021 Északhajdúsági Szakképzés Szervezési Társulás Északhajdúsági Versenyképes TISZK. Az Európai Unió és a magyar állam által nyújtott támogatás összege 374.054.642 forint. Hagyományos képviselőtestület eltökélt abban, hogy a hagyományos szakképzés erősítéséhez minden energiát felhasználunk. Eltökéltek vagyunk abban is, hogy a hagyományos szakképzésnek a térségi jellegét erősítsük, és én azt gondolom, hogy ehhez az északhajdúsági TISZK az jelentős segítséget nyújt, amit nyilván szeretnénk használni, és a jövőben pedig további új erőforrásokat szeretnénk ebből az irányból is bevonni. Üdvözlöm Önöket a Kőrösiben, a Kőrösi Székhely intézményében. Intézményünk igencsak koros, 355 éves. A hozzátartozó épület, amelyben most is vagyunk, 105 éves, és a kollégiumunk is hasonlóképpen 105 éves. Bevezetőként annyit hadd mondjak még el, hogy ezt az épületet 2006-ban a 350. évforduló alkalmából újították fel, és akkor sikerült a pincéből a vizet is kiszorítani. Az iskola történetével kapcsolatosan leírások, dokumentumok, tárgyi, illetve használati eszközök a földszinti folyosó vitrinjeiben, illetve a helyi múzeumunkban, valamint a könyvtárban megtekinthetők. A könyvtárról annyit szeretnék elmondani, hogy kb. 30 000 kötettel rendelkezik. Én meghívom most Önöket egy kis tárlatvezetésre, közben el fogom mondani röviden iskolánk hosszú történetét. 1656-ban a Debrecen Református Kollégium részeként kezdett az intézmény működni. 1860-ban Sós Gábor és Sós Sára kezdeményezésére a hatosztályos gimnázium, 1906-ban a gimnázium és a kollégium épületének megépítése, 1948-ban államosítás, 1952-ben Kőrösi Csoma Sándor nevét vettük fel, 1962-ben a szakközépiskolai képzés indult be vasas és női szabó szakmákban, 1974-ben a szakközepes épület megépítése, majd 89-ben emeletráépítés következett, 1990-ben az első gimnáziumi olyan osztály, ami úgynevezett speces osztály, 1991-ben a 8 osztályos gimnázium indítása, 1998 világbanki képzésbe való bekapcsolódás, gépészet, informatika, 2000-ben közgazdaságtan és humán szakmacsoportok indítása, 2007-ben az északhajdúsági TISZK megalakítása, illetve 2008-ban a 8 osztályos gimnáziumi képzés megszűnésének okán a 6 osztályos gimnáziumi képzés beindítása. A TISZK-ek tulajdonképpen olyan intézményi társulások, amelyek különböző szakképző intézmények között jöttek létre az összehangoltabb szakképzés megvalósítására. Kiemelt törekvés a térségi összhang megteremtése. A Kőrösi Csoma Sándor Gimnázium, Szakközép, Szakképző és Általános Iskola Kollégium, valamint a Csiha Győző Tagintézmény is tagja egy ilyen intézményi együttműködésnek, amelynek a neve Északhajdúsági Szakképzési Szervezési Társulás. A társulásban 4 környező település, Hajdunánás, Hajdúböszörmény, Polgár és Tiszalök, 5 középiskolájának közel 1600 tanulója vesz részt. A TISZK-ünk fő célja a szakképzőiskolák együttműködésével kapcsolatos szervezetfejlesztés, az új képzési struktúra kialakítása, amely a gazdasági intézményekhez igazodik és megfelel a korszerű, moduláris képzésre való felkészítésnek. Továbbá a hátrányos helyzetű, az oktatási rendszerből lemorzsolódott tanulók bevonása a szakképzésbe. A szak- és felnőtt képzés folytatásával a munkavállalói kompetenciák fejlesztése. A munkaerőpiac szereplőinek, vállalkozóinak bevonása a gyakorlati képzésbe, illetve a közös Európai Uniós pályázatok beadása és menedzselése.
Igen, csak változatos és sokszínű szakmai tantárggyal ismerkedhettem meg itt a 4 év alatt. Ilyen például a gondozástan, a szociálpszichológia, a szociálpolitika, a mentálhigiéni, a gondozástan. Ezek mind olyan szakmai tantárgyak, amelyet az ember a mindennapi életében is tud használni. Ezeken az órákon megtanulunk magabiztosan és hatékonyan kommunikálni, megtanulunk higanyos vérnyomásmérővel vérnyomást mérni, aztán, ami nagyon érdekes, elsajátítjuk a csecsemőgondozás alapjait, a segítő beszélgetés módszereit, és persze megismerjük magunkat és társainkat. Nagyon örülök, hogy ezt a szakmacsoportot választottam 4 évvel ezelőtt, valószínűleg most sem döntenék másképpen, hiszen bármilyen felsőfokú intézménybe is megyek majd tovább, ez mindenhol egy nagyon jó alap, és mindenhol csak előnyömre válhat. Azért választottam ezt a szakmát, mert már fiatalabb koromban is érdekeltek a gépek, azoknak működésük. Továbbtanulásnál figyelembe vettem azt is, hogy egy olyan szakmát válasszak, amit ha elvégzek, könnyen el tudjak helyezkedni akár a térségben, akár külföldön is. Tanulunk számítógépvezérelt programok kezelését, kézivezérlésű gépek kezelését, de nem csak gépekkel végzünk meg munkálást, hanem saját kezüleg is. Tanulunk heggesztési eljárásokat, ilyen az AVI heggesztés, CO heggesztés, ív heggesztés. Elméleti órákon tanuljuk a fémeket, hogyan gyártják, miből tevődnek össze, milyen jellemzők illetik őket. Megtanuljuk a műszaki rajzokat olvasni, ezeket elkészíteni. Műszaki rajzokat készíthetünk számítógépen is, egy kifejlesztett programmal. Itt egy egész összeállítási rajzot el tudunk készíteni. Az oktatás magas színvonalúnak tartom, hiszen az országos szakmai tanulmányi versenyeken minden évben nagyon jó helyezések térünk el. Az oktatás után szándékomban áll egyetemen diplomát szerezni. Úgy gondolom, hogy előnyben részesülök, hiszen pluszpontot szerzek ezzel a képzéssel, és nagyon nagy előképzettségem lesz. Azért választottam ezt az iskolát, mert nagyon sok jót hallottam róla. Rengeteg versenyre járnak innen a diákok, nagyon jó eredményekkel, és jó képzésben részesülnek. Tovább tanulni is ilyen irányba szeretnék menni, pénzügyszámvitelre, vagyis könyvelő szeretnék lenni, és ehhez nagyon jó alapot adott ez az iskola. Érettségizni is ebből fogok, mint nagyon sok osztálytársam, valószínűleg emelt szinten. Az iskola jól felszerelt ebből a szakmacsoportból, ugyanis van taniroda, ahol számítógépes tanterem, és saját céget alapítanak a diákok, ugyanúgy, mint az életben, itt is a profitszerzés a meghatározó. Ezt mindenkinek tudom ajánlani, aki érdeklődik valamilyen szinten is a gazdaságról, és nagy segítséget fog nyújtani a következő tanulmányainkban, a felső oktatásban. Annak idején én úgy jelentkeztem ide ebbe az iskolába, hogy a közgazdasági szakmacsoportot választottam. Most gazdasági informatikusként itt maradtam, ez 2 éves szakképesítés. Informatikával is és gazdasági ismeretekkel is foglalkozunk. Ez elég magas számban, 34 szakmai óránk van, és egy osztályfőnöki. A 34 szakmai óra az úgy oszlik el, hogy fele gazdasági és fele informatika. Itt tanulunk informatika részen programozás, adatbáziskezelés, projektirányítás, gazdasági részen a statisztika, számvitel, pénzügyi ismeretek, olyan szakképesítéseket kapunk itt, amelyekben a későbbiek folyamán tudunk hasznosítani. Azért választottam ezt a szakmacsoportot, mert már általános iskolában is érdekelt az informatika. Új ismereteket akartam szerezni, meg akartam ismerni a számítógép működését, az elveit, valamint a programozásnak a világát. Az oktatás magas színvonalon zajlik, a termek is rendkívül jól fel vannak szerelve. Ahogy haladunk előre az évekből, úgy nő az óraszám, és úgy nehezítik a szak. 12. évfolyamban az érettségi előtt még egy főpróbát ki kell állni, próbaérettségi formájában, ami írásbeli és szóbeli egyaránt. Az érettségizők előtt 2 lehetőség van. Az egyik a közismereti informatika, ami az elméleti alapoknak az áttekintésével kezdődik, és ezeknek az alkalmazása gyakorlatban. A másik pedig a szakmai informatika, az 3 részből áll. Van egy elméleti rész, egy programozási és egy adatbáziskezelés.
Aki informatika szakon szeretne tovább tanulni, annak érdemes megcsinálni az ECDA-t, ami egy számítógép használói jogosítvány, ami több modulból áll, például információ, hálózati szolgáltatások, adatbáziskezelés, prezentáció, táblázatkezelés, szövegszerkesztés. Valószínű, hogy informatika szakon megyek tovább tanulni, a Debreceni Egyetemre, vagy technikumban maradok. Ajánlom a szakmacsoportok azoknak, akik szeretnek a számítógépekkel foglalkozni, és érdekli őket a számítástechnika. A szakközépiskola révén évtizedeken át nagy vonzáskörzetünk volt. Ez egészen Kisvárdáig eltartott. Ma, mert sok középiskola alakult a környezetünkben, sajnos kisebb a vonzáskörzetünk. Ettől függetlenül a kollégiumunkról kell néhány szót ejteni. Jól felszerelt, koedukált kollégiumunk van, ami vonzza az ideérkező diákokat. Sok pályázat segítségével próbáljuk a kollégium színvonalát emelni. A jó hírnevünknek köszönhetően ma is sok vidéki és helyi diákunk van. A jó hírnevet a stabil, erős tantestületnek és a magas egyetemi felvételi arányunknak, ami 85-95% között szokott mozogni, köszönhetjük. Kiváló versenyeredményekkel büszkélkedhetünk szakmai téren is, az OSTV, illetve az OMTV versenyeken. Minden évben van országos döntésünk. Ezekre nagyon büszkék vagyunk. Ez jellemzően első és 10. helyezetteket jelent. Több szakmában is elmondhatjuk ezt. Itt kell elmondanom azt, hogy ennek talán az is az oka, hogy az összes tanműhelyünk, amelyek a képzésekhez kellenek, minden szakmában az iskola épületében vannak, és ezek erősítik a képzést. A tantárgyi versenyekkel kapcsolatban az OKTV-k, a kémia, a biológia, a földrajz területén szoktunk jeleskedni. Sport területén is aktívak vagyunk, van világbajnok íjászunk, és a kézilabda sportunk igen nagy erősségünk. Valamint a 8 osztályos területi versenyekről is szólnunk kell. Nyelvtanáraink érdeme, hogy minden évben átlagosan kb. 25 nyelvvizsga születik, angolból és német nyelvből. Példaként szeretném elmondani, hogy volt olyan osztályunk, 32 fős osztály, melyben 64 nyelvvizsgával rendelkeztek a diákok összesen. Tanórán kívüli foglalkozások, amelyek az énekkart, a tűzomány szakkört, irodalmi színpadot, az iskolarádiót, ásványgyűjtő szakkört, illetve a mazsorett foglalkozásokat jelenti, ezeket nagyon szeretik a diákok. Sok iskola rendezvényünk van, a nemzeti és állami ünnepek mellett nagyon színvonalas, például a ballagás, a szalagtűző, szeretik a diákok a gólyatábort, a 12 órás vetélkedőt, a körösi napot, a tied a színpadot, a farsangot. Szeretnek színházba járni, korcsolyázni, kirándulni. Fontosak számunkra a külföldi testvériskolai kapcsolatok is, itt leginkább a Neuenhageni, Berlin melletti testvériskolai kapcsolatot kívánom megemlíteni. Szeretnek ebbe az iskolába jönni és ide járni a diákok. Büszke vagyok, hogy megbízható tantestülettel, jó diákokkal egy szép iskolában dolgozhatok együtt, egy olyan intézményben, amely már sok mérnököt, orvost, tudóst, dolgozni tudó és akaró szakembert adott az országnak. A projekt az Európai Unió támogatásával, az Európai Szociális Alap társfinanszírozásával valósul meg. Támob 2.2.309.1.2009.0021 Északhajdúsági Szakképzés Szervezési Társulás Északhajdúsági Versenyképes TISZK
Az Európai Unió és a magyar állam által nyújtott támogatás összege 374.054.642 forint.